Sziasztok! Ebben a videóban a géllakkozáshoz való előkészületeket mutatom meg nektek, a modellem pedig nem más, mint az anyukám. Először egy smilli fejjel levettem a köröm hosszát, majd ezzel a kerámia csiszoló fejjel eltávolítom a meglevő anyag nagy részét. Ha ezzel megvagyunk, egy használt 100x100-as reszelővel szépen megreszelem a köröm végét, a formánkat. Anyukám az ilyen mandula körmöket szereti. A felületet pedig egy 80x80-as új reszelővel bolyhozom föl. Ne ijedjetek meg tőle, nem szokott soha megsérülni a vendég, ez a 80x80-as reszelő pont ahhoz kell, hogy ne vékonyítsam el a körmöt, hanem szépen felbolyhozzam. Majd a kék kerámia fejjel szépen fölválasztom a letapadt kutikulát. Egy fecskeolló segítségével pedig eltávolítom a bőrfelesleget. Láthatjátok, van is mit bőven. Ha ezzel is megvagyunk, akkor a sárga kerámia fejjel tisztítom át a kontűrt és javítom át a vágás szélét. Először balról jobbra, majd jobbról balra is csiszolunk. Most pedig jöhetnek az előkészítő folyadékok. Először a nail prepet visszük fel a körömre, jó bőségesen, ehhez mehet a bőrre is, fertőtlenít és zsíroldó. Ha ezzel megvagyunk, a következő a primer. Az ecsetről jól húzzátok le mindig a fölösleget, és óvatosan csak a körömre vigyétek fel, ne érjetek a bőrhöz, mert ez zsíroldó, fertőtlenítő és gombaölő, tehát savas primer. Miután a primerünk megszáradt, jöhet az Ultra Bond. Ez egy tapadás elősegítő folyadék, amely segít, hogy jobb legyen a tapadás a zselé vagy zselélak és a körömlemez között. Az előkészítéssel megvagyunk, a folytatást a következő videóban láthatjátok.